Egyszer egy vénróka nagyon megéhezett egy kis pecsenyére. Fogott hát egy üres zsákot, a hóna alá csapta, és elindult vele világgá. Így ment, mendegélt, míg estére egy gazdaember házához nem ért. Bezörgetett a kapun, s mikor megkérdezték, hogy ki az, hát így felelt: szegény utasember vagyok, éjjeli szállást kérnék, hogyha megszánnának. Jó szívű ember volt a gazda is, meg a felesége is, megszánták a szegény utast, beengedték, vacsorával is megkínálták. Jaj, gazduram, nem jár itt a ház körül valami tolvaj? Ebben a zsákban egy szép nagy kakas van, s nem szeretném, hogyha elveszne. Egyet se fél rókakoma, az én házamból még nem veszett el semmi, csak aludj nyugodtan. Jaj, jaj, jaj! Valaki ellopta az én drága szép kakasomat! Keresték mindenfelé a kakast, de sehol nem találták. Szörnyen szégyelték magukat, hogy épp az ő házukban tűnt el a rókának valamije, de meg is szánták szegényt, olyan keservesen sírt. Adott hát egy szép nagy kakast a rókának, hogy ne sírjon, s most már menjen békével. El is ment a róka örömmel, ment a kakassal egész nap. Este megint csak bekopogtatott valahová. Itt is jó emberek laktak, akik szívesen látták. Amikor le akartak feküdni, a róka ismét körülnézett a szobában, mintha tolvajok után kutatna. Tudja meg, gazduram, hogy egy szép kövér lúd van a zsákomban. Jaj, ha azt ellopná valaki. Nem lopja el azt én nálam senki, rókakoma, csak feküdj le, és aludj nyugodtan. Hanem hát a róka csak azt várta, hogy mind elaludjanak. Akkor szépen kivette a zsákból, no ugyan mi volt a zsákban? Hát bizony a kakas volt, semmi más. Megette a kakast a róka úgy, hogy még egy tolla sem maradt. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága szép ludamat. Keresték azt mindenfelé, de nem találták sehol. Így a gazda adott neki egy kövér ludat, ne sírjon, hogy nála elveszett valamilyen. Így mendegélt, amíg estére ismét egy házhoz nem ért. Itt is kopogtatott, itt is beeresztették, de mikor lefeküdtek, megint így szólt a gazdához: ide tettem a zsákom a pad alá, mégsem merek nyugodtan aludni, mert egy szép kövér malacom van benne. Hogy csak aludj nyugodtan, rókakoma, az én házamban nem lesz semmi baja. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága szép malacomat. De hiába keresték a malacot, itt sem maradt más hátra. A gazda végül is adott a rókának egy szép kövér malacot.
Estére megint csak bekopogtatott egy gazda házához. És itt is ugyanazt mondta, mielőtt lefeküdtek. Gazduram, jól vigyázzon az éjjel a tolvajokra, hogy el ne lophassák az én szép kövér disznómat, ami ebben a zsákban van. Nézte a gazda, de látja, hogy ebben a zsákban nem férne el egy kövér disznó. De nem szólt semmit, csak elaludt szépen. De nem aludt a róka, megette a malacot szőröstül, bőröstül. Alig, hogy pitymallott, már el is kezdte a jajgatást. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága, szép disznómat. A gazda mindjárt rájött a turpisságra, de azért tette magát, mintha sajnálkoznék. Jaj, csak ne búsulj, rókakoma, és ne kiabál tele a falut, inkább 2 adok az egy kövér disznót helyett. Add ide a zsákod, hadd tegyem bele őket. Kiment a gazda a róka zsákjával, volt néki 2 mérges kopókutyája. Éppen jó éhesek voltak, ezeket bedugta a róka zsákjába, jól be is kötötte, aztán a rókának adta, hogy igyekezzék a faluból kifelé. Amint a róka kibontotta a zsákot, hogy megnézze a 2 disznót, ugyan mi ugrik ki belőle a kopókutyát? Nem kellett a rókának már a disznópecsenye, csak a bőrét menthesse, hanem hát hiába szaladt, mert a 2 kopókutya utolérte és szétszaggatta. Ha a rókát a kutyák szét nem tépték volna, az én mesém is tovább tartott volna.